A török időket követően, sötétedés után lámpás nélkül az utcán tartózkodókat gyanús emberként vették számba. Az első megoldás a közvilágítás problémájára a légszeszvilágítás volt, ezt váltotta fel a villany, amely olcsó és egyszerű módot biztosított. Az 1900-as évek elején került szóba elsőként a fehérvári villanytelep megvalósítása. A városi közgyűlés megállapodott a magyar Schuckert művekkel, aminek értelmében a székesfehérvári villanyvilágítás kivitelezését a cég elvállalta. Az építkezés minden erőforrást latba vetve néhány hónap leforgása alatt lezajlott. 1903. január 1-én elindult a villanytermelés és a modern közvilágítás. Jött egy üzenetem, azt mondja, kövess, minden ajtó nyitva áll. Pajti, a telefonom elkezdett navigálni, nézd csak. Igen, nagyon furcsa. Azt mondta, csal menjünk taja. De mit jelent az, hogy minden ajtó nyitva áll? Gyere, járjunk a végére. Szerinted mi áltás? Fogalmam sincs. De nagyon érdekesek ezek a hatalmas tartályok és vastag csövek. Mi az ott? Sziasztok! Gyertek csak közelebb! A fűtőerőmű egyik épületében jártok. Ez a messzes vízlágyító. Mivel megtaláltátok a számítógépet, részt vehettek egy kalandos játékban. Végig foglak benneteket kalauzolni az egykori villanytelepen. Minden helyszínen találtok majd egy számítógépet. Azon keresztül tudtok kapcsolatba lépni velem. Mindenhol hallani fogtok egy-egy történetet, utána pedig játék következik. Ha ügyesek vagytok, végig mehettek az összes pályán, és sok új ismerettel lesztek gazdagabbak. Benne vagytok? Igen! Kalandotok első állomásán a messzes vízlágyító helyiségben jártok. Az itt látható berendezések életre hívása évtizedekkel ezelőtt történt, amikor még a gőzös távfűtési rendszer vízigényes technológiája üzemelt. Ezt megelőzően is volt vízlágyítás, de az már nem tudott megfelelni a fellépő elvárásoknak, mivel óránként akár 50 köbméternyi vizet is pótolni kellett a kazánokba az egyenletes teljesítmény biztosításához. A vízkő jelenségét a nem oldott állapotban lévő anyagok hozzák létre, melyek lágyítás hiányában kezdetben enyhe és fátyolszerű kőzetréteget kialakítva telepednek meg a távfűtés csőhálózatában és a kazánok alkatrészeiben is. Idővel aztán jelentős lerakódás keletkezne, ami meghibásodásokat hozna magával. A már említett gőzös fűtési technológia 1948-ban indult el először, és elsőként az Árpád fürdő részesülhetett a szolgáltatásból. A gőzös fűtésnél jellemzően vagy túlfűtöttek voltak az épületek, vagy fáztak a lakók. Olykor nagyon zajos volt, mivel összeveszett a gőz a hőleadás során keletkezett kondenzvízzel, amitől a radiátorok kalapácsoló, csörömpölő hangot adtak ki. Sok hő elveszett a szállítás folyamán, alacsony hatásfokkal zajlott ez a fajta fűtés. A gőzt az évek során felváltotta a forró víz, mely egyszerűbbé és hatékonyabbá tette a távhőszolgáltatást. Az utolsó gőztávvezeték felszámolása az 1990-es évek végére tehető, amikor a legnagyobb fogyasztó, a Pamut textilművek bezárta kapuit. Az alábbi kérdés helyes megválaszolásával léphettek a következő helyszínre. Na figyeljetek csak!
Miért szükséges lágyítani a távhőrendszerre betáplált vizet? A. Hogy finomabb legyen az íze. B. Hogy minimalizálja a rendszerben a vízkő lerakódásból adódó meghibásodások esélyét. C. Élettani szempontból egészségesebb legyen. B. B. Igen, a B a helyes válasz. Az első világháború idején a telep üzemeltetőjét, a Fobeus részvénytársaságot a közgyűlés határozatban kötelezte 3 hónapos szénkészlet felhalmozására, mivel időnként tüzelőanyaghiánnyal kellett számolni. Feszültségekhez vezetett a gyorsan növekvő infláció következtében előirányzott 50%-os áremelés. Végül Székesfehérvár a városi pénzintézetek összefogásával 850 000 koronáért megvásárolta a villamosművet 1920. április 20-án. Döntöttek az erőmű ellátását biztosító iparvágány szükségességéről, mivel a szenet még lovaskocsikkal hordták a vasútállomásról. A vágány csak 3 évtizeddel később jöhetett létre. Micsoda hely? Hol vagyunk? Ez csak ott a számítógép, menjünk oda. Biztosan most kapjuk meg a következő kérdéseket. Figyeljünk nagyon a történetre. Jelenleg a 6-os számú kazán mellett álltok. A berendezés megépítésére Székesfehérvár és környéke megnövekedett villamos energiaigénye miatt került sor. Belső szerkezetét többször átépítették, bár az acélszerkezet és maga a kazándob még mindig az eredeti. A kezdetek kezdetén széntüzelésű fűtőberendezésként állt üzembe. Később aztán átalakították olajtüzelésűre, majd végül gáztüzeléssel működött tovább. A kazán működtetésével gőzt fejlesztettek. A kazánvizet a tápszivattyúk segítségével juttatták be a kazán belsejébe, ahol az 30 bár nyomású gőzt állított elő 410 Celsius fokos gázhőmérséklettel. A gázt turbinacsarnokokba üzemeltető turbinákra vezették át, mellyel áramot fejlesztettek. A feleslegessé vált hőt pedig hőcserélők segítségével hasznosították a távhőrendszeren. Az 50-es évektől már vasúti vágányon szállították a városba a szenet. Az erőmű területén lefektetett simpárnak volt egy nagyon enyhe, mindössze 4 ezrelékes lejtése az udvar felé. Akkoriban a vasúti szállítás még gyerekcipőben járt, nem minden vagon volt külön fékezhető. Begördült a szerelvény az erőmű területére, és leparkolták a külső széntéren. Amikor elfogyott a szén, a kezelőszemélyzet úgy gondolta, begurítja a szállítmányt minél közelebb, meglökték a vagont, ami az enyhe lejtés miatt sajnos lendületbe jött. Hiába vetettek elé sziklaköveket, fahasábokat, megállíthatatlanul gurult. Még a végállásbakot is elsodorva, a királysorra kigördülve állt meg a hatalmas szállítóeszköz. Na most nem kérdést kaptok, hanem le kell győznötök engem kőpapírollóban. Ha ez mindkettőtöknek sikerül, akkor tovább mehettek a következő helyszínre. Kőpapírolló. Ó, úgy tűnik, ti nyertetek. Gratulálok! 1920-ban felmerült a telep bezárásának, elbontásának gondolata, mivel a tüzelőanyag szállítása jelentős pénzösszegeket emésztett fel. Voltak, akik a továbbiakban egy szénbánya mellé képzelték el, ahonnan nagyobb területet tudott volna árammal ellátni. Zavaros Aladár polgármester a gyár megtartása és fejlesztése mellett állt ki, így kölcsönforrásból, de elindulhattak a korszerűsítések. 1927-től a villanygyár nyereségesen üzemelt, és minden évben jelentős nyereség-részesedést fizetett be a városi házi pénztárba. A 30-as években jóval kisebb ütemben növekedett a termelés. A technikai újítások a szén felhasználásban is mérhetőek voltak. 1920-ban 5,5 kg, míg 1936-ban már csupán 1,7 kg, 5000 kalóriás szenet használtak fel 1 kWh áram előállításához. A kazánház salakpincéjében a 6-os számú kazán alatt jártok. Ez az épületrész 1940 táján készült, az erőmű második bővítése során. A kazánokból a kiégett szén ide hullott le.
Az itt dolgozó szenes brigád csupa markos férfiakból állt, akik a büdös és forró, gőzölgő sarakot csillékbe rakták, és innen szállították át a salakbunkerbe. Szükség esetén locsolással hűtötték, majd további felhasználás céljából építkezésekre vitték azt. Ma is látható az érdekesség a pincének az egyik betonbunker részében, ami a II. Világháború alatt került ide. Amikor légitámadás veszélyeztette az objektumot, 2-3 kezelő bele tudott bújni ebbe, arra az esetre, ha az épület rájuk omlott volna. Szerencsére erre nem került végül sor. A 80-as években a fűtőerőmű vezetősége döntött az utolsó betonból készült bunker eltávolításáról. Légkalapáccsal csak kisebb sérüléseket sikerült ejteni a masszív építményen, a tömege miatt pedig nem vállalták az elszállítását, így aztán meghagyták. 1945 elején a város több ízben cserélt gazdát. Hol a német, hol az orosz csapatok uralták Fehérvárt, de a termelés folyamatos volt. Előfordult, hogy hetekig nem tudtak hazamenni a munkások, pláne azok, akik vidékről jártak be Székesfehérvárra. Ők a salakpincében húzták meg magukat, onnan jártak fel dolgozni a kazánokhoz. Voltak erőművesek, akik gyerekeikkel, feleségükkel tartózkodtak az erőműben. Szalmán aludtak, a környező családi házakból kaptak az élelmezéshez segítséget, mivel nem tudtak kijutni a városba a napi betevőért. Külön érdekesség, hogy sikerült beszerezniük egy tehenet is, ami tejhozamával nagyban megkönnyítette a gyermekek ellátását. Képzeld el, hogy mi is láttunk volna azok a gyerekek, akik itt laknak a családjukkal. Hát otthon azért sokkal jobb. Most 2 darab dobókocka áll rendelkezésre, mindkettővel egyszerre kell 6-os dobni. Akkor léphettek a következő szintre. Hé, akárcsak az igazi profi. Elsőre sikerült, gratulálok! Az 1940-es évek hajnalán egy új 3000 lóerős turbina állt szolgálatba, amely lehetővé tette a hálózat bővítését. A következő 10 év leforgása alatt az ellátási terület Székesfehérváron kívül 20 községgel bővült. A város infrastrukturális fejlesztései kedvező feltételeket teremtettek az ipari létesítmények számára. Húzóágazat volt a mezőgazdaság, a hadipar is, de az írásos emlékek a magyar bauxitbánya RT-t is a gazdaság kiemelt szereplői sorában említik. A hengermű áramellátását szintén a városi közművek villanytelepéről oldották meg, így egy 3 millió pengős kapacitás bővítés követően 1943 tavaszán megindulhatott a szolgáltatás az új vezetékeken. A turbinacsarnok, amelyben most álltok, 2 ütemben az 1900-as évek angliai ipari építészeti stílusában épült. Kivitelezésének első állomása 1926-ra tehető, a további bővítés pedig a 40-es években zajlott le. Ebben a gépteremben csúcsidőszakban 4 darab turbina helyezkedett el, és működött is egymás mellett. Áramtermelő kapacitásuk összesen 10 megawattóra volt. Amikor a II. Világháború alatt támadásra számítottak, körbeépítették téglafallal a turbinákat, majd fagerendákkal takarták le azért, hogy az épület sérülése, omlása esetén a gépeket meg tudják menteni. A csarnokban jelenleg is látható turbinát már a háború után 1960-ban helyezték üzembe, és gyakorlatilag 55 éven át 2015-ig kisebb üzemkiesésekkel folyamatosan termeltek vele villamos energiát. A leállítása jellemzően a nyári időszakra esett, mivel az áramtermelés mellett megmaradó hőt akkor nem tudták megfelelően hasznosítani. Ez lehet a következő feladat. Szerintem ki kell rakni ezt a képet. Hát de mi jók vagyunk, csináljuk együtt. Már kész is vagytok. Látom, nem ma kezdtétek a puzzle-özést. A
gőzszolgáltatás számbavétele elsősorban az egyre növekvő kapacitásbővítések miatt került előtérbe. Elsőként az Árpád gyógyfürdő RT gőzellátása tette lehetővé a megtermelt gőzmennyiség értékesítését. A távfűtés megvalósításával úttörő munka zajlott, mellyel Fehérvár az elsők között volt. A második világháborúban a villanytelepet súlyos veszteségek érték. 1949. decemberében a jogi szabályozás kimondta, hogy a 10 alkalmazottnál többet foglalkoztató cégeket államosítják. Így került a közművekhez tartozó legnagyobb ipartelep állami kézbe, melynek akkori értéke 15 millió forint volt. Az új szolgáltató az Állami Villamosenergia Szolgáltató Nemzeti Vállalat Székesfehérvári üzletigazgatósága lett. Ezután az erőművet a Várpalotai Erőművállalathoz, majd 1955-ben az Édász Székesfehérvári üzletigazgatóságához csatolták. A termelésben fordulópontot az 1960-as év hozott, amikor a második számú turboegységet kiselejtezve egy ellennyomásos turbina épült. A berendezéssel a turbináról távozó fáradtgőzt a távhőszolgáltatáshoz szükséges hőszükséglet fedezésére hasznosították. Ezt követően a hőszolgáltatás egyenletes növekedésnek indult, a villamosenergia termelése háttérbe szorult. Az óriás Pakura tartályt láthatjátok, melynek feladata volt a tüzelőanyag tárolása a forróvizes kazánok üzemeltetéséhez. A fűtőolaj vasúti vágányon tartálykocsikban érkezett. Kezelése és tárolása igen körülményes volt, mivel ez egy sűrű szilvalekvárhoz hasonló állagú anyag, melyet melegíteni kellett a szivattyúzáshoz. A tartály egy 22 méter átmérőjű korongra felépített, 12 méter magas palástfal, amely a tetején zárt. A névleges kapacitása 5000 köbméter, de a beépített biztonsági eszközök miatt legfeljebb 4300 köbméterig lehetett feltölteni. Amikor minden kazán csúcsra volt járatva, mindössze 2 hetes készletet jelentett ez a mennyiség. Kivitelezés közben, amíg gyakorlatilag üres volt belül, a kollégák felfedezték, hogy nagyon jól lehet benne focizni. Így időnként beloptak és foci derbiket folytattak. Élvezték, hogy minden rúgás szinte ágyúdőrrenésként hangzott, hiszen a méretes építmény akusztikája felerősíti a hangokat. Tetszett nekik a közös játék a nem mindennapi helyszínen. Tényleg így fociztak az emberek? Az olyan jó lehetett. Kár, hogy már nem szabad itt focizni. Hát, hogyha focizni most nem is tudunk, azért van itt számotokra valami. Most egy kérdést teszek fel, és hogyha jól válaszoltok, tovább mehettek a következő helyszínre. A Pakura tartály névleges térfogata 5000 köbméter. A kitöltéséhez hány darab 1 literes doboz tartalmát kellene beletölteni? A. 5 millió, B. 50 millió, C. 500 000. 5 millió! Nos, a válasz helyes. Ezt megint eltaláltátok. Gratulálok! Az 1970-es évektől megnövekedett távfűtési igény ismét vetett fel bővítési kérdést. 1980 táján már közel 10 000 otthon fűtését és melegvíz ellátását kellett biztosítani városszerte. A lakásszám folyamatos növekedésével lépést tartó városi hőigények szükségessé tették a fűtőerőmű további fejlesztését. A 80-as évek első felében a telep új kazánokkal bővült. Az 1990-es évek elejére megtörtént a hőtermelési rendszer számítógépes automatizálása is. A forróvizes kazánházban tartózkodtok, amit 1979-ben adtak át. Itt első körben 2 nagy teljesítményű PTVM típusú szovjet gyártmányú kazán lépett üzembe, majd a 80-as évek közepén további 2 kazánnal bővült a kapacitás. Onnantól már ezek a berendezések látták el a székesfehérvári távfűtött épületeket. Egész évben a használati melegvízhez, télen pedig a fűtéshez szükséges hőt termelték meg velük. Az 1980-as évek és a 90-es években még Pakurával, még 2000 decemberétől a szükséges műszaki átalakításokat követően már a sokkal tisztább, környezetkímélő üzemet eredményező földgázzal történt a kazánok felfűtése.
A termelés irányítása a régi időkben közvetlenül a kazánok mellett még ma is látható, már üzemen kívüli kezelőpultokról történt. Napjainkban a hővezénylő központból számítógépes rendszeren keresztül végzik az energiatermelési feladatokat az itt dolgozó kollégák. Az épület mellett található füstelvezető kémény Székesfehérvár legmagasabb pontja. A régi időkben a fűtőerőműben tevékenykedő szakemberek rendszeresen felmásztak az építményre, elsősorban a világítótestek ellenőrzése, cseréje céljából, ugyanis szabály van rá, hogy az objektum jelzőfénnyel rendelkezzen a 4 égtáj felé. Egy átlagos fizikumú embernek körülbelül 20 percbe telik feljutni a tetejére, ahonnan az autók apró színes pöttyöknek tűnnek, a 10 emeletes háztömbök pedig legfeljebb gyufás katúja nagyságúnak látszódnak. Szerinted milyen magas lehet a kémény? Szerintem 80 méter, szerinted? Szerintem is 100 méter. Így van, 105 méter. 2004-ben a hőtermelés fejlesztése céljából befektetési megállapodás jött létre, a fűtőerőmű 49%-a magántulajdonba került. 2006-ra megépült a Bakony utcában egy új telephely 6 darab gázmotorral. A tóvárost ellátó fűtőműbe 2 darab hasonló gép került telepítésre, és kiépült a 2 telephely összekötését szolgáló távvezeték. A projekt keretében a Szép Hő 2005-ben hosszú távú szerződést kötött a fűtőerőmű Kft-vel. A megállapodás értelmében a Szép Hő tölti be a hőszolgáltató, míg a fűtőerőmű a hőtermelő szerepet. 2014-ben Székesfehérvár önkormányzata megvásárolta a felszámolás alá került fűtőerőmű Kft. Vagyonelemeit, és július 1-ével a Szép Hő vagyonkezelésébe adta. Ezzel egy kézbe került a hőtermelés és a hőszolgáltatás, növelve az üzembiztonságot, a hatékonyságot, gazdaságosabbá téve az üzemvitelt. A Bakony utcai fűtőerőműben 2006-ban 6 darab nagy teljesítményű gázmotor állt üzembe villamos áram előállítása céljából. 2014-től 2018-ig kapacitásbővítés keretében 3 darab új kazán létesült az erőműben. Ezekkel a korszerű berendezésekkel lényegesen magasabb hatásfokkal állítják elő a szükséges hőmennyiséget, mint a királysor régi típusú kazánjaival. A takarékosabb üzem a fűtéshez felhasznált gázmennyiség és a szén-dioxid kibocsátás csökkentésében is megmutatkozik. Az itt végbe ment fejlesztésekkel a székesfehérvári távhőellátás oly mértékben stabilizálódott, hogy a 120 éves királysori erőmű még működőképes hőtermelőire elsősorban csak tartós nagy hidegek vagy komolyabb üzemzavar esetén lehet szükség. A több hőtermelő telephely tovább növeli az üzembiztonságot, lehetővé teszi a távhőrendszer jobb kihasználását, a veszteségek minimalizálását. Nagyon ügyesek voltatok, köszönöm, hogy végigjártátok velem a helyszíneket, és megoldottátok a feladatokat.